Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát a helyszínünk az Duna, Szent Miklós, annak is a legteteje itt fönt a kilátónál, és a videó apropója az, hogy én szeretném meghallgatni ennek a Kawasaki Meguro S1-nek az igazi valós hangját menet közben, ugyanis hát ugye nyitott sisakom van, eleve van menetszél, a fülem is be van dugva ilyen sima habosított munkavédelmi füldugóval, már rendeltem ilyen motorosat, hát majd kiderül, hogy az mennyivel lesz jobb, vagy esetleg rosszabb. Minden esetre az árát tekintve azért úgy elég húzós, de mindegy, ez majd későbbi téma. Szóval akkora a menetszél, meg minden, meg ugye, ahogy be van dugva a fülem, hogy nem hallom a motornak egyébként így a valós hangját, úgyhogy én arra gondoltam, hogy első körben teszek ide magam mögé egy ilyen szélzaj csillapított mikrofont. Egyébként ez egy viszonylag jobb minőségű Rode mikrofon, ugye ráhúztam egy ilyen szél ellen védő kis szöszt, és akkor mivel én itt fogok ülni, valahogy mindjárt megmutatom, így talán kevesebb szélzaj fogja érni így az egész mindenséget, úgyhogy talán meg tudjuk hallgatni ennek a motornak a hangját. Aztán a videó felvételébe itt lesz a mikrofon, a videó másik felébe ide a túloldalára tettem fel egy ilyen rögzítési lehetőséget, és akkor itt kimondottan esetleg a kipufogó hangját is meg fogjuk tudni hallani. Biztosan sokkal jobb lesz, mint mikor mondjuk a GoPro kamerának ugye a mikrofonját halljuk, amikor eleve telibe kapja a szelet. Úgyhogy el is indulok, lemegyek Neszmére, ott veszek, ha minden jól megy és nyitva van a rétesező, akkor a feleségemnek veszek egy rétest, aztán odáig meghallgatjuk itt a mikrofont, és akkor onnantól kezdve pedig átteszem ide a második helyre, amit mutattam ide, közvetlenül a kipufogó mögé. Lemegyünk itt a hegyről, és akkor elmegyünk úgy a borászat felé. És akkor hátulról fogunk bemenni Neszmére a tervek szerint. Azért jöttem erre, mert viszonylag legalábbis a terveim szerint azért kevesebb lesz a forgalom. De aztán meglátjuk. Nem jön senki. Nem nagyon szeretek olyan helyekre menni, ahol sok olyan motoros van, akik olykor szerintem egy kicsit eszetlenebbül mennek. Például az a bizonyos Bajna-Héreg szakasz, amit sokan egyébként versenypályának néznek, és hát úgy is közlekednek. És hát a másik ok, hogy nem is akarom őket feltartani, na. Én úgy kényelmesen szeretek menni. A magam tempójába, amit én úgy mondok, vagy amiről én úgy gondolok, hogy biztonságos. És azért az a tempó, az jóval az alatt van, ami alatt ott a srácok azért mennének, vagy hölgyek. Mert azért manapság ugye ez már nem csak egy fiús
játék a motorozás. Szerintem csodális itt a táj. Így a szőlők között. És hát előttünk van a Duna, valahol ott lent a völgyben, ott egy picit ki is látszik, de majd megmutatom, nem sokára ott vagyunk. Egy bizonyos kanyarnál, és akkor ott félreállok. Hát és itt van egy 30-as táblánk. Igen, mert azért itt hétköznap meg azért kamionok is vannak, hozzák az üveget, ugye a palackozóba. Ez a Neszmélyi pincészet. Hát ez itt elbírt volna egyel alacsonyabb sebességi fokozatot, de tök jó, hogy kihúzza magát így alacsony fordulatszámról is. Bár mondjuk a kanyarban azért nem volt ez szerencsés, de nem is mentünk gyorsan. Szerintem gyönyörű, nem tudom mennyire látszik. Mindjárt itt félreállok. Meg már lehet, hogy a gaztól nem látszik. Na mindegy, megyünk tovább le Neszmére. Óha! Szűkül az út. És ez a lekonyuló ág annyira nem jelent jót. Én nekem ettől van egy majrém, ugyanis nekem egy ilyen miatt lett baleset, illetve hát nem egy benyúló ág miatt. Itt azért vigyázni kell egyébként, mert ugye innen jobb oldalról, mivel keskeny az út, és ha itt találkoznak az autók, akkor fölhordják a kavicsot. Úgyhogy csak ésszel. Na szóval nekem a baleset az úgy volt, hogy ilyen erdős részen faszállító autóról esett le néhány kanyarral előrébb egy ilyen fakivágás után lévő elég vaskos farönknek nem mondanám, viszont nem is faág. Én egy kanyarból kijövet, azon mentem volna keresztül, ami aztán ugye nem sikerült. Kikerülni se tudtam. Hát abból lett egy hatalmas zakó, aminek az eredményeként, ahogy becsúsztam, mert nem megy, mit tudom én, egy ilyen 50-60-nal mehettem. Ugye már jöttem ki a kanyarból, de olyan szerencsétlenül úgy becsúsztam az út szélén lévő ilyen rőzserakásra, mert akkor aztán tényleg voltak ilyen fakivágások, és na mindegy, oda ilyen összehordott ilyen galjakra, hogy valahogy úgy érkeztem, háttal előre, vagy nem tudom, és az a lényeg, hogy úgy a nyakammal csapódtam be, és ott beroppant két csigolyám. Na, itt megállunk, is nézzük. Meg kulcsontom törött,
ugye ilyenkor szokásos dolog, ha az ember oldalra eldől. Meg azt hiszem 1 vagy 2 bordám, de igazából az annyira nem volt gáz. Úgyhogy én nekem azóta van egy kis majré azért, amikor ilyet látok. Nem is úgy megyek be a kanyarba, mint azelőtt, mert hogy hát nem lettem marasztalva, ugye én. Valahogy úgy jött a végzés, ugye, amikor lezárták az egész ügyet, hogy hát ugye meg nem büntettek, végül is hát elmarasztalni végül is elmarasztaltak, úgyhogy előbb rosszul mondtam, hogy részben ugye én is felelős vagyok a baleset bekövetkeztéért, mert hogy nem az út és a látási viszonyoknak megfelelően vezettem ugye ezt a motorkerékpárt, mert hát számítani kell arra, hogy ott van a út közepén egy farönk, vagy vastagabb faág, meg ilyesmi. Nyilván ez nem életszerű, mert senki sem így közlekedik, mert akkor nem tudom, akkor 20-szal mennénk, vagy 10-zel, és ezt most így nem csak motorkerékpárra mondom, hanem sima kerékpárra vagy autóra. Nem életszerű út közlekedni. Én utána ugye meg lett csinálva a motor, mert azért az egy kicsit megrottyosodott. És hát utána visszaültem, de egy ideig nekem még annyira fájt a hátam, hogy nagyon gáz volt az egész. És akkor eladtuk utána a vészromot, meg a feleségem burmanját is. Egy olyan srác vette meg, akivel amúgy sokszor együtt motoroztunk, úgyhogy ismerte a motornak az előéletét. Tudja, hogy rendesen meg lett csinálva. Na, én itt félreálltam közben, mert jöttek autók. Nem vett úgy zsákba macskát, mert a baleset után is még voltunk elég sokszor együtt, úgyhogy látta, hogy úgy a motornak már vagy nincs baja. Na, ide jöttünk a Rétes Kuckóhoz. Megvárjuk, hát nem várjuk meg, mert simán be tudunk fordulni. Aztán innen folytatjuk. Rétes megvolt. Hát sajnos nem volt káposztás. Úgyhogy lett túrós, meg meggyes mákos. És úgyhogy én közben átszereltem itt a mikrofont, meg a GoPro is egy más helyre került, aztán megnézzük ezt a nézőpontot, úgyhogy ez a videó minden tekintetben egyfajta próbálkozás, mert így a sisakomra raktam rá egy csiptetővel így a plexire, hát most arra nézünk, amerre én is. És úgy döntöttem, hogy nem egy ilyen kört megyünk, úgy Almásfüzitő felé, hanem visszamegyünk, amerről jöttünk. Ott fölfelé, mert az a jó kis szerpentin, ott mit tudom én, ez a kis 233 köbcentis motor. Megnézzük, hogy mit erőlködik. Bár így alattam biztos nem fog. Nem jön vonat, onnan se. Arra megyünk vissza, aztán megmutatom
ami nekem nagyon tetszik benne. Nem a kanyar miatt, hanem maga a település belseje úgy nekem úgy tetszik. Mert sose tudom itt, hogy hol kell pontosan bekanyarodni. Volt, hogy autóval tovább is mentem. Egy ilyen beláthatatlan szakasz. Na hát reméljük, akkor előbb innen jöttünk, úgyhogy ágak nem lesznek. Hát azért arra kell figyelni, hogy szűk az út, és hát jönnek autóval is. Ésszel. Meg a visszafordító kanyarokban ott mindig tiszta múrva, mert ugye középről ki van hordva. Megint csak jönnek. Nemrég újították fel ezt a szakaszt, illetve hát a nemrég az a nem tudom néhány éve. Vagy már több, de ez egy nagyon rotty út volt, aztán kapott egy új aszfaltot. Tehát rövid, és hát azért a kanyarkergetők ide nem jönnek, mert azért ez itt maximum akkor lenne, vagy lehetne szerintem olyanokat előadni, ha lezárnák, mert ahogy lehet látni, azért ez egy, hát ha nem is nagy forgalmú, de van rajta forgalom. Most már nem is tudom, ez a harmadik autó volt. És hát viszonylag rövid. Na, ugye itt tiszta múrva, és pont jön az autó is. Tök jó lehetne jönni, de ugye itt van ez a belógó faák, ha itt jön egy autó, akkor mit csinál az ember? Pont jó kijött volna, de jött is, csak ugye nyilván nem ott. Én megmondom őszintén itt is az előbb, ahogy jöttünk itt a sövényeknél, hogy nem látott be, nem látom előre így emberünk megállít. Üdv! Nincs semmi? Ja, azt hittem már, hogy oké. Azt hittem akar valamit, de nem, mert integetett, hogy ha álljak meg. De akkor lehet, hogy én értettem félre valamit. Aztán jöhetnek. Nekem nagyon tetszik ez a kis ilyen hegyi, vagy igen, hát hegyi falu.
szűk utca, jó kis házak. Szerintem tök hangulatos. Ugye innen jöttünk, a templomnál itt kellene fölmenni a kilátóhoz, és itt van az a rész, amit előbb mondtam, nekem ez igazából így, szerintem visszafele, ha jövünk, úgy sokkal jobban néz ki itt, ahogy ez a rész. Mindjárt megfordulok, aztán megmutatom. Meg lehet fordulni. Hogy elbontották, tönkrement itt. Volt egy ilyen kis pihenő. Na innen nézve szerintem sokkal hangulatosabb, hogy ide emelkedőn megérkezünk, így ebbe a kis kőkatlanba van ez a kis kanyar. Ez olyan hangulatos. Na, ezt akartam mutatni, azt itt a kereszteződésbe visszafordulunk. Elmegyünk szépen itt hát nem mondom, hogy a Volvo mögött, mert szerintem egy kicsit lemaradok. Szeretek úgy menni, hogy nem tudom, nem kell, hogy előttem legyen az autó. Megnézzük a tájat. Ugye? Szép. Hát a kilátóból nem mentem most föl, bocsika. Onnan azért többet lehet látni, de én már láttam. Ha nektek meg ha tetszik, akkor gyertek el, aztán másszatok fel. És hát ennyi volt Duna-Szent Miklós. Itt viszont már nem olyan minőségi útra számítsatok, mint ott a szerpentines résznél. Itt már toldozott, foldozott, hebbehupás. Kicsit motoroztunk, kicsit meghallgattuk a megúrónak a hangját, olyan, nem azt mondom, hogy laboratóriumi körülmények között, de talán egy kicsit közelebb a valósághoz, mint mondjuk a előreálló GoPro mikrofonján keresztül. Úgyhogy hát kb. Megint ugyanott köszönök el, mint az előző videóba. Sziasztok! Találkozunk majd a legközelebb. Ciao.